Halló? Megmondod még a te ablakot? Körülbelül 2 hónappal ezelőtt egy New Jersey-ben tartott konferencián megismerkedtem valakivel. Azt éreztem, hogy megvan. Én ezt kerestem. Mi jut erről az eszébe? János? Az, hogy elment az eszem. Hát szia! És olyan részletesen kiszíneztem, hogy végül magam is azt hittem, megtörtént. Ne haragudjon, most látom önt életemben először. Bocsánat. És New Jersey? Felmondtam. Elment az esze. Hiszen csak oda? Abban a kórházban akar maga dolgozni. Maga más súlycsoport. Vigyázzon, megsérti az eret. Annak a vége az agyban van. Ismer valakit az osztályról? Drexler János. Mi a fenét keresni maga itt? Nem fogja elmondani a teszt eredményét? Ennek az a megérzése. Én is orvos. Jól tudja, mit érnek a megérzések. Előfordul, hogy az utcán meglátok valakit, és az az érzésem, hogy ismerem. Nem tudom, lehet-e szerelemnek nevezni, de velem ilyen még nem volt.